A menopauzának jelenleg kb. 60 tünete van. Igen. Én egyébként már tesi órán is inkább ezt tanítanám talán, mint a szekrényugrást vagy a kötélmászást. Én azt szoktam mondani egyébként, hogy az lenne az ideális világ, ha mindenki egy kicsit tudna a menopauzáról. Hőhullám és hangulatingadozás, körülbelül ez az, amit olvashatunk a médiában a változókorról. Sajnos ez így nem elég, ugye? És hát tekintve, hogy Magyarországon körülbelül 1 millió nő van menopauzában, vagy perimenopauzában, vagy posztmenopauzában, ugye egy több korszakról beszélünk, fázisról, szükséges lenne, hogy többet tudjunk erről, és nem csak a 40 feletti nőknek, hanem a 40 előtti nőknek is. Ez egy nagyon komoly hormonális és neurológiai folyamat. És hát ezen minden nő keresztül megy, függetlenül attól, hogy van tünet, nincs tünet, keresztül megyünk rajta, és ezért fontos, hogy minél többet tudjunk róla. Én azt szoktam mondani egyébként, hogy az lenne az ideális világ, ha mindenki egy kicsit tudna a menopauzáról. Szerencsés esetben minden nő számára elérkezik az a korszak, amikor elmaradnak a menzeszek. A menzeszek elmaradásának az időpontját nevezzük, tehát az utolsó menzeszt nevezzük menopauzának. Az ezt megelőző időszak a prémenopauza időszaka, az azt követő a posztmenopauza, és ezt az egész időszakot nevezzük perimenopauzának. Hát ez egy nagyon bonyolult időszak minden nő számára, nem csak a teste, hanem a lelke is változik. De ha a testi változásokat nézzük, hát mi is történik ilyenkor? Telik az idő, nem mondjuk, hogy öregszünk, de azért változik nagyon sok minden, és ugyanolyan változások, mint amik az arcunkon is történnek, tehát szarkalábak megjelennek, ez nem más miatt van, mint a kollagénrostok, elasztinrostok fogyatkozása, törése miatt. Nem szoktunk belegondolni, de ez megtörténik a kismedencében is. Tehát a kismedencében is ott van a kötőszövet, ami kollagén és elasztinrostokkal bír, ezeknek az állománya, a száma csökken, de ugye nem csak kötőszövetes rostjaink vannak, hanem izomtömegünk is van, izomzatunk is van a kismedencében, és az izomtónus is csökken az idő előre haladtával, ezeknek tünetei is lehetnek. Talán az egyik leggyakoribb tünet, amikor azt érzi valaki, hogy bizonyos mozdulatokra elcseppen a vizelete. Tehát bármilyen szökkenés, járás, vagy egy egyszerű lépcsőn leszaladásnál vizeletvesztés történik. Sokan szoktak arról beszámolni, hogy akár az együttlétnél éreznek valamilyen hüvei lazaságot. Ennek egyébként van is egy neve, hüvei relaxációs szindrómának nevezzük. De ugye itt nem csak anatómiai változás történik a testünkben, hanem hormonális változás is elindul. Sajnos először a progeszteron mennyisége, majd aztán ezt követve az ösztrogén mennyisége is csökken a szervezetünkben, aminek ugye nagyon fontos szerepe van a mi egészségünk szempontjából, így a kismedence egészség szempontjából is. Sokan számolnak be hüvei szárazságról ebben az életkorban. Tehát nincs elég problémája az ember lányának azzal, hogy van egy vizelet elcseppenése, még van egy intim szárazsága is, amit egy idő után nem feltétlenül csak akkor érez az ember, amikor együttléte van, hanem azon túl is. Úgyhogy nem egyszerű időszak, de hál' Istennek tényleg mindenre van megoldás, és ezért szoktuk azt mondani, hogy az első tünet jelentkezésekor érdemes szakemberhez fordulni. A menopauzának jelenleg kb. 60 tünete van. Igen. Amikor ezt el szoktam mondani, ugye sokszor előjön az, hogy Úristen, és ezen én mindvégig fogok menni, vagy mi fog történni. Nem, szerencsére ez nem úgy működik, hogy mindenki minden tüneten végigmegy, hanem igazából nem tudjuk, hogy milyen tüneteink lesznek. Tehát ez abszolút lutri. Persze az, aki jó kondícióban, formában ér egyébként 40-45 évesen a változókor, nyilván könnyebbek vagy enyhébbek lesznek a tünetei, ez bizonyított tény, és hát a klasszikus tünetek, amit említettünk az elején, ez a hőhullám, hangulatingadozás, alvászavar, éjszakai izzadás, hízás, és hát persze például az urogenitális tünetek is, ideértve az inkontinenciát, vagy hüvelyszárazságot, vagy éppen az alacsony libidót, tehát gyakorlatilag nem tudhatjuk előre, hogy milyen tüneteink lesznek, de én azt szoktam mondani, hogy nem kell félni előre,
mert ugye a nők 25%-ának egyébként nincsenek tünetei. Ne kövessük az előző generációk hagyományát, ne üljünk csendben otthon és szenvedjünk, hanem keressünk megoldást. Mert hogy majdnem minden tünetre van megoldás. Bizonyos tünetek maguktól nem fognak elmúlni. Akárki bármilyen tünetet tapasztal, legyen az egy hüvely relaxáció, hüvelyszárazság, vagy ne adj Isten vizelet elcseppenés, mindig azt mondjuk, hogy azonnal érdemes orvoshoz fordulni. Hogyha egy kezdődő tünetről vagy egy kis problémáról van szó, az sokkal könnyebb lehet orvosolni, mint amikor már súlyosabbá válik a panasz. Mindenkinek javasoljuk, hogy amíg eljut a megfelelő szakemberhez, válasszon egy olyan inkontinencia betétet, ami puha felszínű, megfelelő méretű, ez függ attól is, hogy milyen mennyiségű a vizelet elcseppenése, és ez a nem odaillő váladék nem károsítja a szeméremtestet, és ez most már tényleg tudjuk több méretben elérhető, nagyobb mennyiségű vizelet felfogására is alkalmas akár, sőt, még van olyan is, amit akár fehérneműként is használhatunk. Mindenképpen javasoljuk a tornát, a gátizomtornát vagy intimtornát. Nagyon sok gyógytornász vagy tréner specializálódott már erre a problémára. Én egyébként már tesi órán is inkább ezt tanítanám talán, mint a szekrényugrást vagy a kötélmászást, bár ezek nekem működtek, de talán hasznosabb a későbbi életkor szempontjából. Hogyha viszont szakemberhez eljutunk, ott történik egy vizsgálat, legyen ez a szakember egy szülésznőgyógyász vagy egy urológus, mindenképpen történik egy hüvelyi vizsgálat, akár egy urodinámiás vizsgálat. A szakember meg tudja mondani, hogy milyen típusú ez az inkontinencia, amivel a páciens bír, és ennek megfelelően fel lehet állítani egy kezelési tervet. Hál' Istennek már nem csak műtétes megoldás létezik, vannak intim lézeres eljárások, amivel a kötőszövetes rostok számát tudjuk növelni, és vannak már olyan székek, amik nagyon magas energiájú, fókuszált elektromos stimulációval kifejezetten a kismedence izomzatát erősítik, és az olyan, mint egy brutális intim torna. Kezdjük azzal, hogy a perimenopauzában általában olyan tünetek találhatnak meg minket, amelyekre nem is gondoljuk, hogy menopauza tünetek lehetnek, például mentális tünetek, szorongás, depresszió, alvászavar, ingerlékenység, düroham, pánikrohamok. Azt szoktam még észrevenni, hogy a menopauza első tünete, most ezt így viccesen mondom, persze nem elvicceskedve, az a tagadás. Tehát, hogy sokan úgy gondolják, hogy még nem érkezett meg az életükbe a menopauza, pedig már lehet, és ugye, ahogy említettem előbb, nem szabad félváról venni. Nagyon jók a női közösségek is, mert én is látom a saját közösségemben, hogy aki bejön hozzám, látja, hogy mi nagyon nyíltan, őszintén beszélünk a tapasztalatainkról, kiviszik ezt a hozzáállást. És utána ők is elkezdenek erről beszélni, nyíltan az ő kis mikroközösségükben, és aztán egyébként nyilván az is ideális, hogy ha már egy munkahelyen is lehet erről beszélni, tehát, hogy én például járok munkahelyekre is előadásokat tartani, és ott is azt látom, például egy férfi érzékenyítés mennyit tud segíteni az otthoni dolgokban is, nem csak abban, hogy a kolléganők nyíltabban tudnak beszélni például férfiakkal erről.